A hosszú kanális parton éltünk, villámoktól ütlegelt alvégeken, kucorgó házakban mindig, a városok legszélén, mindig a cselédsoron, földönfutók, jobbágyok leheletétől ködlő fáradt földeken, ahol a lábnyomok viszkedtek este, mindig a napok hepehupáin, s az árnyék pocsétáknál odakint, a csend dűlő végén, porkondák heverte laposokban, amerre az igazság fehér lófia mendemondákban járt, s a reggeli napúr felmutatásos faluk megett, forradalmaink gyalogösvényét szelek bekaparták, mint az ebek. Néha egy-egy ismerős madár beszólt kikukkantós ablakunkon, de más se tudott rólunk. Lent küzdöttünk a mélyben, a történelemben, a mi ügyünkben, mikor lehettünk itt jelen. S míg mások sorsunkról intézkedtek, holddal világítottunk magunknak a kerítések mellett. Csak éltünk ebben a hazában, nem mi laktunk benne. Lelakták zápolyáék, Dózsa kint az alföldön, tágas udvarukon üldözte a négy égtáj felé őket. Kutyák ugatták jajveszékelve, s lelakták jöttment idegenek, e fészekország kakukjai, fiaikat velünk költették, mi tápláltuk őket, élelemért nekik kapirgáltunk a messzeség párolgó szérűinél. S a képzelt puszták alatti alagutakon mi menekítettük a Rózsa Sándorként üldözött szabadságot. Létünkkel ezt a földet mi tartottuk együtt, rögött a gyökerek, s minden elszenvedett vereségünket erőnek mi gyűjtöttük össze, s amerre szétriasztották a méltóbb időt ígérő annyi igyekezetünket, az egek ereszalja körül is még mi bóklászunk egybeterelni mindet.